Börtönbe került egy férfi, aki cigarettát dobott a másfél éves unokahúga szájába. Nem ezért kellett börtönbe mennie, pedig óriási felháborodás volt a videó miatt. A videó még arra is biztatta a gyereket, hogy szívja a cigarettába és tüdőzze le. A 24 éves férfi azonban már akkor is házi őrizetben volt. 2015-ben volt ugyanis egy késeléses ügye. Most 2-3 éves börtönre kell majd bemennie, ezt ő maga jelentette be egyébként a saját Facebook oldalán. Egy hónappal ezelőtt rengeteg embert botránkoztatott meg ezzel a felvétellel, amin 2 éves unokahúgának égő cigarettát tett a szájába. A 24 éves férfi a tényeknek akkor elmondta, csupán családi tréfáról volt szó. Az ölembe ült, és én szívtam a cigarettát, és mellém és a cigit a szájába tettem egy poénként. Én nem szívott bele a cigibe, mert a rendőrök is megmondták, hogy köhögött volna, beleszívták a cigibe. Ebben nem volt semmilyen rossz szándék. A rendőrség azonban eljárást indított az ügyben, kiskorú veszélyeztetése miatt. A férfinek már a videó előtt is voltak rendőrségi ügyei. Májusban is, amikor a videót készítette, épp házi őrizetben volt súlyos testi sértés miatt. Egy budapesti szórakozóhelyen 2 férfival veszett össze, az egyiket megverte, a másik férfit pedig késsel több helyen is megszúrta. Jövő héten viszont be kell vonulni a börtönbe. Ezt ő maga sírva jelentette be élő Facebook videójában. A férfi úgy tervezi, 2-3 év múlva szabadul, de mint a videóban elmondja, kibírja, hiszen még fiatal. Most egy kicsit elbúcsúzok a live-ból gyerekek egy pár évre, egy 2-3 évre, de bízom benne, mindjárt valamit teszek. De a börtönből is live-ozni fogok gyerekek, mert pénteken visznek el. A Blik információi szerint a férfi a 2015-ös kocsmai késelése miatt vonul börtönbe, de nem kizárt, hogy a kisbaba cigiztetős videója sem segíthetett a helyzetén.